5. évfordulóján tiszta lélekkel állhatok ide magyar testvéreim elé, meggyónhatom összes bűnömet, mert ebből a világból koromnál fogva már kifelé megyek, és azt szeretném, ha minden magyar fiatal olyan bűnöző lenne, mint én voltam. Ez a bűnözés abból áll, hogy minden fertőzéstől mentesen szerettem hazámat, Magyarországot, és bármilyen csábítás volt részükről, minden lepergett rólam, mert tudtam, hogy bármit fogadok el az ő kezükből, az hazám, népem elárulása lesz. ...1956-ra jöttünk össze emlékezni és emlékeztetni. Nekünk kötelező magyaroknak emlékeznünk olyan dicsőséges cselekményekre, amelyeket 1956-ban megéltünk, és kötelességünk figyelmeztetni a világot, amely fanyalog 56-ot elfogadni, mert őnekik más világnézetük van, ők másképp akarják látni az elkövetkezendő világot, mint ahogy az 1956-os forradalom megparancsolta, nem csak a magyaroknak, hanem az egész világnak, hogy milyen úton kell járni az emberiségnek. Nem lehet visszaforgatni az időkerekét, nem lehet ideig, óráig, drasztikus eszközökkel, fegyverrel, hazug ideológiákkal. Lehet csillapítani, lehet állítani rajta, de megváltoztatni nem. És a forradalmak nem véletlenül vannak, no nem azok, amelyek ideológiai alapon születnek és vezénylik le pénzért, hanem azok a forradalmak, amelyek olyan tisztán a nép szívéből fakadnak, mint az 1956-os magyar forradalom. Nem forradalmat akart csinálni október 23-án a magyar ifjúság. Tüntetni ment, szolidaritást vállalni ment a lengyel ifjúsággal, a lengyel néppel. Micsoda gyönyörű gondolat, hol vagyunk ma már attól, hogy szolidaritás kitörölték az emberek tudatából, lelkéből, akkor még ott él, akkor még több ezer, több százezer magyar megmozdult. De olyan nagy volt Magyarországon a társadalmi feszültség, hogy az ifjúság akarata nélkül egyik pillanatról a másikra átcsapott forradalommá. Ebben a szerepkörben, amit a kommunisták akkor betöltöttek, azt lehetett észrevenni és tapasztalni, hogy nem tudják kezelni a kialakult helyzetet. Gerő Ernő félrebeszélt a rádióba, csőcseléknek tekintett minket, és ez a tűzrakás, ez a engedjük, nem engedjük, ez a kötélhúzás, hát minden fiatalba azt mutatta, vagy azt hozta ki, nem engedik, akkor is megyünk. Akkor még többen megyünk. És mennyi inkább betiltották, megengedték a tüntetést, annál inkább szaporodott a tüntetők száma. A szovjeteknek az volt a tapasztalatuk, hogy ha valahol a világon, a szovjet tábor birtokán belül ilyen nép megmozdulások voltak, akkor oda vezényeltek egy csomó fegyveres katonát, ágyukat, és elkezdtek lövöldözni, és a durrogásról megriadt emberek menekültek, és vége lett ezeknek a népi megmozdulásoknak. És mit látunk 56-ban? Ugyanezt akarja az orosz megcsinálni. Október 23-án este ugye kitör a forradalom,
és november 24-én hajnalban 2-3 órakor megjelennek a szovjet páncélosok, és a körúton lövöldöznek vaktába, össze-vissza durrognak, hogy félelmet keltsenek a városba. És mit tapasztalunk? Azt látjuk ebben a félelemkeltési folyamatban, hogy a magyar ifjúság nem megretten és fél, hanem okosan kitalálja, hogy kell a megfélemlítést saját javára használni. Megszületik a csodálatos benzines palack. Ebben a félelemben születik meg. És amikor elkezdenek szétrobbanni, fölrobbanni a körúton végig a szovjet tankok, akkor a szovjet kezd félni, nem tudja, hogy mit kezdjen. Hát eddig ezzel a tankokkal ő győzött mindig. Most valami csoda történt? Igen, csoda történt. Csoda, mert a szabadság szeretete és az önbecsülése, a nemzet önbecsülése sokkal nagyobb erő, mint amit az ideológiák ebből fölmutatnak. A forradalom fölmutatta, hogy a fegyvertelen, a fapuskával harcoló gyerekek, akiknek azt tanácsoltam ott a Barostér sarkán, hogy hát gyerekeim, ne menjetek a tankokkal szembe ezzel a fapuskával, mert ez nem sülel, ebben nincs golyó, ezzel nem lehet harcolni. 10 éves gyerekek voltak, az iskola padlásáról hozták le ezeket a fapuskákat, és azt mondták nekem, bácsi, maga ehhez nem ért, mi megyünk harcolni. Igen, nagyon rösteltem akkor magamat ott a Barostéren, nem tudtam leveszélni ezt a fiatalokat. És néhány nap múlva, amikor a Vörös Hadsereg fegyverszünetet kért a fapuskás gyerekektől, rá kellett jönnöm, hogy nekik volt igazuk. Igen, a fapuskás gyerekeknek a szívébe égett az a szabadság szeretet és az önbecsülés utáni vágy, amelyet papuskával is meg lehet védeni a szovjet tankokkal szemben. Én akkor ezt nem tudtam, de a forradalom megtanította, hogy a hitünk, a szívünk, a lelkünk, a hazaszeretünk, ha a helyén van, akkor a tank nem számít. És elfelejtünk arra gondolni, hogy az életünk veszélybe kerül. Elfelejtünk, nem is gondol a forradalomban, az ember a legritkábban gondol arra, hogy őt is baj érheti, vagy golyó érheti. Arra gondol, hogy milyen feladat van a részemre, amit a forradalom rám bízott, és hogyan tudom azt a legjobban megoldani. Ezt láttam, ezt tapasztaltam. És milyen nagyszerű volt megtapasztalni azt a segítőkészséget, azt az összefogást, amit lehetett érezni, mert ott volt az utcán, a levegőben, emlékeztetem csak, akik akkor éltek, hogy emlékezzünk rá, hogy az idős néni, aki már nem tudott lemenni golyószórozni, de főzött egy fazék teját, kent 10-szeret zsíros kenyeret, és azzal leballagott, és a sarkon lévő harcolók fiataloknak odaadta, mert ő így akarta támogatni a forradalmat. És számtalan más lehetőség és eszköz volt, ahol érezni lehetett, hogy a magyar népé ez a forradalom. Bárki belebeszélhetett ebbe 35-40 évig, amit akart, azt hazudott. Egy szó nem volt igaz. A világtörténelemnek nem volt még másik olyan történelmi eseménye, mint a magyar forradalom, amelyről annyit hazudtak volna, mint a magyar forradalomról. Most, ahogy távolodunk el az 56-os forradalomtól, egyre inkább érdekessé válik, és fölrajzolódik az az értékrend, amelyet a forradalom vázolt föl előttünk, nem csak a mi számunkra, magyarok számára, hanem az egész világ számára. De a világnak más úton kell járni, mert abban a bizonyos vegykonyhában, ahol főzik a világpolitikát, ott úgy határoztak, hogy ez az út az ő számukra nem elfogadható,
és 55 év múlva sem képesek elfogadni azt az értékrendet, amit a magyar forradalom felajánlott, és nekünk ránk hozzák az új kapitalizmust. Az új kapitalizmus nem jövőbe vezető, hölgyeim és uraim, tessék elgondolni, hogyan lehet kizsákmányolásba részesíteni egy társadalmat, amely a kompjúteren keresztül pillanatok alatt beletekint az egész világ folyásába. És olvas, ír, hallgat, és tanul, és tanul, és tanul. Ezt az embert, a mai ember sem Magyarországon, sem a világon már nem lehet úgy kizsákmányolni, hogy te alul kizsákmányolt vagy, én fölül kizsákmányoló vagyok. Így nem fog működni ez a világ, de úgy működik, ahogy 1956-ban a forradalom fölmutatta. Azt, hogy egymást kell, mellé kell rendelni az embert, nem alá meg fölé, hanem egymás mellé. A szolidaritáson keresztül és a közös munka, a munkás önigazgatáson keresztül a tehetségem és tudásom legjavát kell odaadni a közösségemnek, hogy valóban boldoguljon és élhessen. Hát ezért nem tetszett 56, mert ilyen új dolgokat ajánlott föl a világ számára és a világ alakítói, ezt nem fogadták, mert ez annyira új volt és ellentmondott az ő képletüknek. Hát azért volt nagyszerű a magyar forradalom, mert ilyeneket ki merte mondani a munkástanács egy gyárakba, hogy a kommunista párttól elveszük a termelő eszközöket, és a kommunista pártot és minden politikai pártot kitiltunk a termelőüzemekből, a munkahelyekről. És kitiltottuk, és nem engedtük be. Tessék utána nézni, hogy paraszkodnak még 57 nyarán is, hogy nem engedik meg a munkástanácsok, hogy pártot szervezzen a kommunista. Azért nem engedtük meg, mert aki 56 a forradalom előtt a gyárakban dolgozott, én ott dolgoztam 48-tól 56-ig, láttam saját tapasztalatomból, hogy nagyon sok olyan kommunista volt, aki a pártjelvénnyel tündökölt a gyárba, de soha dolgozni nem láttam.